engem te nem érdekelsz, meg ilyenek, mert amikor itt voltál ugye Magyarországon, megígérted, hogy elmész elvonóra, és mondtam a barátnőimnek is, hogy milyen büszke vagyok rád, meg ilyenek, és aztán utána... Lájba se ezt mondtad, azt mondtad egy-két napig, ha ott lesz, úgyis elmenekül. Ne hazudjál, mert fel vagy véve, Anna Mari, itt van a kamera, itt vagy, fel vagy véve. Azt mondja, hát hiába megy elvonóra, ott volt a barátnőd melletted, hát hiába megy elvonóra, úgyis ott hagyják, kit érdekel, meg ilyeneket mondtál. Hát fel vagy véve, Anna Mari, akkor ne hazudozzál, ne legyél a testvérem. Ne legyél a testvérem vére. Jó, mindegy. De fel van véve, Anna Mari, ez tényleg fel, meg az is fel van véve, hogy mama is elmondta, hogy én nem bántottalak, te jöttél nekem. Az is fel van véve, itt van videón, minek hazudsz? Az is fel van véve, átküldöm neked a kamerafelvételt, én mondtam, hogy tegyék rá a mama kedvéért. Akkor küld át, és elmondtam live-ba, hogy ne írjatok anyámról semmit, csak a mamáról, meg a papáról kérdezhetnek, de hogy anyámról ne írjanak semmit, és én csak Ne hazudjál, Anna Mari, kérlek, könyörgöm, ne hazudjál. Így van. Nem tudok veled úgy beszélni, hogy ne csak a nézőid érdekeljenek amúgy? Nem, mert te meg rólam úgy beszéltél, hogy akkor mondd el az igazságot. Én még foglak is tolni meg az Edittával együtt. Az Editta így is menekült tőlem, de még te is fogsz. Na látod, Anna Mari így beszél a saját anyáddal? Ezt hagyod? Hát figyelj, te egy idegen embernek? Ne haragudjál már meg. Egy idegen embernek? Hagyod? Anya, na nyugodjunk le mindketten, én csak egy dolgot szeretnék tőled kérni, hogy most vagyok 11, 12, mire kivégzem a sulit, nagyon szépen kérlek, hogy próbáld meg letenni az alkoholt. Ennyit. De te is. Ennek akarsz magyarázni, hogy tegyen az alkoholt, aki soha életben nem rakja. Kérlek, csak ennyit kérek tőle. Te én is ennyi, pontosan úgy. Nézd meg, belepofázik, bazd, mert nem tudsz velem beszélni. Ki ez te? Hát bazd meg, hát látod, nem lehet a saját lányommal beszélni, nem tudsz velem beszélni. 5 percet nem tud kóstolni a kurva. Anya, nem fog beleszólni, csak tedd le a live-ot. De szólj, én nem teszem le. De miért nem teszed le a drogot? A drogot miért nem teszed le, meg az alkoholt? Most is be vagy állva, azért nem remeg a kezed. Ember nem vagyok be. Nem ember, még mindig nem ember. Még mindig nem ember. Hazamegyek, Anna Mari, nagyon nagy rendet teszek most.